Na sziasztok srácok, mik a hírek? Ebben a részben falat fogunk festeni, mutatom is, ezt a falat fogjuk festeni, szép nagy. Megpróbáljuk ezt olyan szegmensből megnézni, hogy az kezdőknek is másolható legyen, tehát megnézzük egyszerűen. Itt már mindent rendesen letakartunk, a fal találkozását, lábazat találkozását körbe, padló is le van takarva szépen. Mielőtt még elkezdenénk festeni, azelőtt ki fogjuk akrilozni a fal találkozásokat, mert ugye helyenként elég szép nagy repedés van, és ezt kiakrilozzuk, utána kezdődhet a festés. Na most én nem hagyományos, normális akrilt fogok használni, hanem hibrid tömítőanyagot. Ez azt jelenti, hogy közvetlenül akrilozás után én már egyből rámehetek festékkel, és akkor majd úgy szépen együtt ki fog száradni. Na most akrilnál az a helyzet, ha valaki akrilt akar használni, akkor én azt javaslom, hogy már előző nap fugázza ki, illetve akrilozza ki a repedéseket, a találkozásokat, mert ha frissen van akrilozva, nagyon sok akril felületén a festék megrepedezik, ilyen hajszálrepedés jön létre. Ugye ez attól van, ahogy az akrilból száradás folyamatába távozik el a víz, ez megrepeszti a festéket. Ugye az akril az lassabban szárad, mint a festék, és az akril felületén megszárad a festék, ezáltal, hogy a pára, a folyadék el tudjon bele távozni, így ilyen szép hajszálrepedések jönnek létre, és ez száradás után nem túl szép dolog. Úgyhogy ha ti is hibrid tömítőanyagot használtok, akkor nem probléma, de ha akrillal dolgoztok, akkor érdemes egy nappal korábban kiakrilozni. Na de nem pofázok sokat, csinálunk egy akrilozást körbe, majd besnájdoljuk a falat, és utána nagy hengerrel legorítjuk. Mutatok mindent részletesen. Na, mint ahogy láthatjátok, én ide bekészítettem magamnak egy kevés vizet, egy szivacsot, és az akrilt az akrilpisztollyal. Én így a végét leszoktam vágni slégan, így jobban lehet vele húzni az akrilt, illetve hát ebben az esetben a hibrid tömítőt. Na és akkor lássuk. Remélem jó a kameraállás, de azért állítok rajta egy kicsit a biztonság kedvéért. És akkor még ilyenkor leszoktam ellenőrizni a ragasztást. Egy ilyen porcelányi tölcsette jó erős nyomással rá szoktam nyomni, hogy biztos jó rá legyen ragadva. És akkor utána csinálunk egy kis fugázást, ami annyit jelent, hogy fogom a fugázópisztolyt, illetve az akrilpisztolyt, és akkor szépen kihúzzuk. Kicsivel többet. Így. Ugye nekünk itt 0,5-ös dörzsölt vakolat van a falon, ezért én most ebben az esetben ilyen szemcsés hibridet választottam. Ebből is van több fajta. Van sima falhoz, a sima hibrid, illetve olyan, mint az akril, meg van a szemcsés. De ugye nekünk most itt szemcsésre van szükségünk, és ezért azzal húzzuk. Na, tessék, kérem szépen. Az egyik sarkot már ki is húztam, és ilyenkor azt szoktam, hogy nedves szivacsal a felületét végighúzom, úgyhogy azért jócskán legyen víz a szivacsba, és utána, ha ez megvan, akkor ujjal szépen kihúzom az akrilt. Így. Ezt megcsináljuk alul is. Így. Majd ujjal szépen kihúzom. Ezt megcsináljuk körbe, kivéve a stukkó alját nem kell, mert ez nagyon szépen ki van dolgozva. De megcsináljuk alul is, mutatom. Na. Állítottunk a kamerára, hogy látszódjon. És már húzom is szépen. Mindenhol legyen elég. Persze ne legyen túl sok, mert ha nagyon felfordul a falra,
akkor az látszódni fog utána, és az nem szép. Így. Majd jön a vizes szivacs. Oké. És ugye itt két legyet jutunk egy csapásra, mert ugye van egy repedés, amit azért el kell tömíteni, meg van egy színes lábazat, illetve hát ebben az esetben ilyen szürke. És ugye festékkel fennáll az a veszély, hogy befordul a festék alá, vagy a ragasztószalag alá befordul a festék, és akkor nem lesz szép egyenes. Viszont így, ha ki van akrilozva, ez többnyire mindig nyilvessző egyenes szokott lenni. Na, kifugázok még körbe, illetve kiakrilozok körbe, utána kezdjük a festést. Na, kérem szépen, bekészítettem magamnak a festéket. Egy nagyobb mennyiségben a nagy hengerhez, kisebb mennyiségben a snajdoláshoz, kis öcset, kis henger, nagy vödör, sok festék, nagy henger. Rendesen megvékonyítottam az anyagot. Első sornál én azért úgy jól megszoktam 20%-kal hígítani a festéket, diszperziós festéket. Mondjuk most ásványi szilikáttal festek, de a diszperziós festék esetében is én az első sorhoz úgy azért rendesen meg szoktam vékonyítani. De nem pofázok többet, gyerünk fel a létrára és kezdődjön a munka, mert ebből nem fogunk így megélni. Nem kell vigyáznom itt a sarokba, illetve a stukkóra, mert a mennyezetet is igazából ugyanezzel a festékkel festettem. Nem lesz színkülönbség egyáltalán, ugyanazzal van a mennyezet is, mint a fal, úgyhogy ebből a szempontból ez most szerencsés. Ecsettel, stukkó alatt szépen kihúztam, majd hengerrel is rámegyek, eldolgozom, hogy legyen ecsetszálas, szép struktúrája legyen. Ilyenkor azért néha előfordul ilyen vékonyabb festéknél, hogy rácsöppen a falra. Semmi gond. Ecsettel vagy ujjal egy kicsit el kell dörzsölni, hogy aztán a festékcseppek ne látszódjanak már meg a kézfelületen. Felül besnájdoltam, jövök alul visszafele, majd besnájdolom még a jobb oldalát, és utána gurítjuk is egyből, nem szarulunk. Ezeknél a fényfalaknál, ahol ilyen súrlófény van, érdemes azért egy kicsit ifarkolni a festéssel. Az a lényeg, meg kell próbálni úgy festeni, hogy a snájdolás ne száradjon be, mire odaérsz a nagy hengerbe. Máskülönben előfordulhat, hogy meglátszódnak a snájdolások. De igazából ez még nem probléma, mert két soron festünk, úgyhogy az első réteg az olyan, hogy ha nem is annyira tökéletes, az se baj, mert még második soron lehet rajta sokat korrigálni, meg ugye második soron már nem is szív annyira a felület.
Na most én úgy szoktam gurítani, hogyha veszek a vödörből anyagot a hengerre, akkor nem egyből az előző fogásra gurítok rá, hanem körülbelül úgy egy henger távolságra az előző gurítástól, hogy ne legyen túl sok anyag egy helyen. És utána megyek csak vissza az előző rétegre, illetve az előző fogásra, és akkor így gyorsabban, dinamikusabban el lehet dolgozni az anyagot. Az a lényeg, hogy szépen el kell oszlatni, hogy ne legyen egy helyen sok festék, szép egyenletesen kell felhordani a festéket. Az, hogy jobbról balra haladtok, vagy balról jobbra, az igazából teljesen mindegy. Nekem így esik kézre, egyébként többnyire a festék jobbról balra haladnak. Igazából az a lényeg, hogy úgy haladj, ahogy besnájdoltad. Mert ugye száradási sorrend szerint ez a legjobb. Minél kevesebb időt kell hagyni annak, hogy a snájdolás beszáradjon, illetve kiszáradjon. És hogyha ezt így meg tudjátok csinálni, akkor van rá esély, hogy nem látszódik meg a snájdolás. Erre törekedni kell már első soron is, meg második soron is. Ugye logikus, ott ahol snájdolsz, ha már besnájdoltál, és utána rágurítasz még a nagy hengerrel, akkor ott ugye több festék lesz. De ha nem hagysz neki időt, hogy beszáradjon, illetve kiszáradjon, beszélek egy össze-vissza, bocsi srácok, ha nem hagysz neki időt, hogy megszáradjon a snájdolás, akkor van rá esély, hogy akkor meglátszódik a koldás. Persze mondom, második soron is sokat korrigál az ember, úgyhogy ettől aztán nem kell megijedni. Ha nem sikerül elsőre úgy, ahogy azt gondoltátok. Az ablak ajtó csukva van, azt mindig csukva szoktam tartani, amit festek, hogy ne száradjon gyorsan. És miután készre festettem, illetve végeztem az első sorra, olyan gyanítom, hogy csak az ajtót ablakot, hogy ugye tudjon száradni. Nagy hengernek én ilyen közepesen hosszú szálú hengert használok, kb. 1 cm-es a szárhosszúsága. Egyébként egy hétköznapi hengerről van szó, semmi speciális. Amúgy lehet ez bármiféle, akármilyen hengerre festeni, főleg ha nektek is ilyen dörzsölt paklatok van. Nyilván simára telt felületekhez rövidebb szálú hengert használnék, de még ez is bőven elmegy egyébként. Ugye a túlságosan rövid szálú henger se jó, mert annál az a probléma, hogy nem rossz az anyag felhordó képessége, tehát kevesebb anyagot tudsz felhordani vele, így aztán lassabban fogsz haladni, többször kell mártogatni, többször kell festéket venni, és ezáltal fönt van az a veszély, hogy gyorsabban szárad,
meglátszódnak a tódások, ugye? Ugye azért fontos, hogy jó hengert válaszol az ember. Én többnyire simához is, meg ilyen finoman dörzsölt vakolathoz is egy ilyen 1 cm szávhosszúságú hengert szoktam választani. Ezzel jól dolgozni tudok rá tenni elég anyagot, és viszonylag gyorsan el is tudom szépen ki tudom kurítani, el tudom dolgozni gyorsan. Én rácsot nem szoktam használni, mert megszoktam, hogy rács nélkül mártogatom a hengert a vödörbe, a festékbe, és így nem is kell takarítgatni a rácsot, mert ugye az is elég gáz, hogyha sokat van használva a rács, és már úgy vastagon van rajta a festék, előbb-utóbb megadja magát a tapadást, és utána fogyott bele a festék, a rácsról a festék, tehát az is egy szívásért. Én tulajdonképpen megszoktam már, hogy rács nélkül dolgozok. Annyi csak, hogy kicsit óvatosabban veszem ki a vödörből a hengert, hogy ne csapjön orba a szájban mindenhol a festék. De ha az ember így oldal irányba kurítja bele a hengert, akkor tökéletesen tud venni föl a hengerre anyagot. Úgyhogy én nekem ez így teljesen jó, de hát ez nyilván az ízlés kérdése, ki hogy dolgozik. Ez személyen válogatja. Na, megvan az elsősori festés, gyorsan kinyitjuk az ajtót meg az ablakot, csinálunk egy kereszthúzatot, hagyjuk megszikkadni, utána készre festjük, és eltávolítjuk, leszedjük a ragasztószalagot, megnézzük az eredményt, hogy milyen lett a fugázás, illetve az akrilozás. Mindjárt jövök! Na, srácok, lemásodoltam a falat, készre van festve, látszik még helyenként fénylik, nem szárad ki teljesen, de az fontos, hogyha így frissen akriloztok, nem szabad hagyni megszáradni, tehát órahosszáig nem várnék. Ahogy készre van festve, már látszik a sarkokban nem folyik a festék, mert ugye rendesen eldolgoztuk, már lehet is eltávolítani a takaróanyagot, a ragasztóanyagot. Na lássuk ez itt hogy sikerül a friss akrilozással. Remélhetőleg szép egyenes lesz. Ha esetleg nálatok nem sikerült 100%-osra, akkor se kell megijedni, mert hát a mázoló anyaggal még utána lehet javítani egy kicsit. Na de nézzük. Nem, teljesen jó, szép egyenes. Én azt hiszem, hogy ezt el lehet adni, ha más nem szódával fröccsnek. Na hát ilyen lett. Szép egyenes lesz. Nektek hogy tetszik? Remélem tetszik, akkor már csak az építésvezetőt kell majd meggyőzni. Na. Na, skacok, ilyen lett. Friss fugázással, friss akrilozással. Teljesen rendben van. Nézzük meg alul, hogy sikerült. Hát az is szép egyenes. Egy kicsit meg kell lazítanom a takaróanyagot. Teljesen jó. Nyilvesző egyenes lesz, srácok. Teljesen rendben van. Inni. Na, kérem szépen, ezzel itt készen volnánk. Remélem hasznotokra válik ez a videó. Esetleg, ha érdekel benneteket ehhez hasonló feltöltések,
videók, akkor iratkozzatok fel a csatornára, nyomjátok meg a csengőt, hogy kapjatok értesítést az újabb feltöltésekről. Én Festő Csaba voltam, használjátok a lájkot, illetve a dislike gombokat, írjatok kommentet, úgyhogy legközelebb találkozunk, legyetek jók, sziasztok!